Mi hazánk képviselője Novák előtt következik. Megadom a szót képviselőnek. Hálásan köszönöm, elnök úr, hogy bár fizetés nélküli szabadságra küldött, most mégis szót kaphatok. Tisztelt országgyűlés, miért rekeszti ki a Fidesz a Mi Hazánkat a Nemzetbiztonsági Bizottság zárt üléseiről? Ez napirend előtti felszorolásom előre leadott címe, miután abszurd módon az országgyűlés egy bizottságáinak irataiba sem enged betekinteni egy parlamentbe önálló listán bejutott pártot, egyedül a Mi Hazánk mozgalmat. És ezt a sérelmünket hiába jeleztem házelnök úrnak frakcióvezető helyettesként több mint egy éve írásban többször is, válaszra sem méltatott minket. Bizony, kitiltotta a kormánypárti többség a Nemzetbiztonsági Bizottság üléseiről, noha a Mi Hazánk mozgalom képviselőjeként sikeresen átmentem a nemzetbiztonsági átvilágításon. A titkosított tanácskozásokon csak az MSZP és a Jobbik bizottsági tagja vehet részt, a kormánypártokén kívül persze. Volt, hogy még az ülés napján kiszivárogtatták a Magyar Nemzet napilapnak a számukra kedvező információkat, ezért feljelentést tettem a BTK 265. paragrafusa szerinti minősített adattal visszaélés és a 305. paragrafus szerinti hivatali visszaélés gyanúja miatt. A Mi Hazánk az országgyűlési ciklus elején elsődlegesen a Nemzetbiztonsági Bizottság elnöki posztját kérte, majd miután azt a kormánypártok nem adták, legalább bizottsági helyre tartott igényt ott a Nemzeti Radikális Pártunk, de azt sem kapott. Ezért az országgyűlésről szóló törvény 40. paragrafusa alapján a bizottsági tagsággal nem rendelkező frakcióknak járó tanácskozási jogú részvételt kérte a Mi Hazánk a nemzetbiztonsági ellenőrzésen, honvédelmi bizottsági tagként képviselőként számomra, azonban a kormánypárti képviselők indokolás nélkül leszavazták az zárt ülésen való részvételi szándékomat, így tehát egy parlamenti listán, egy önálló parlamenti listán bejutott pártot rekesztettek ki a bizottsági információkhoz jutók köréből. Szakértőnk jelenlétét sem engedélyezik, pedig az országgyűlésről szóló törvény szerint idézem, képviselő csoportonként egy szakértő az országgyűlési bizottság ülésén adott napirendi pont tárgyalásánál jelen lehet. Hát vagy inkább mégsem. A titkos szolgálatok, mint minősítők, titokgazdák azt is megtiltották nekem, írásos kérésem ellenére, hogy legalább a nélkülem lezajlott vita után betekinthessek a zárt körű mutyijaikba. Ezek után különös gátlástalansága zárt ülés egyes adatait kiszivárogtatni olykor például a Magyar Nemzetnek, mely egyszer például még az ülés napján megírta, hogy titkosszolgálati vizsgálatot rendelt el a bizottság a baloldali pártok kampány támogatásának ügyében, melyet a lap szerint a következő időszakban folyamatosan vizsgál a Nemzetbiztonsági Bizottság zárt ülésein. A Mi Hazánk szerint a teljes nyilvánosság bevonásával kellene vizsgálni a Márki-Zay Péter által beismert kampányfinanszírozási törvénysértést, illetve a Facebook szerepét, hiszen a külföldi érdekcsoportok bevonása, beavatkozása a magyar választásokban nemzetbiztonsági kockázatot is jelent, de fel kellene tárni a másik oldalon a CÖF, CÖKA, illetve a Köves Minket 2022 Kft. És hasonló fedőszerveik milliárdos kampányköltéseit és forrásaikat is. A magyar titkos szolgálat által kimutatott amerikai milliárdokból folytat tiltott pártfinanszírozásnak és pénzosásnak is minősülő óriáspakát kampányt a Momentum. Ezért feljelentést tettem a Momentumos politikus bűnözők ellen is, miután sikerült feltárnom a céghálót a követelésem nyomán nyilvánosságra hozott titkosszolgálati jelentésrészlet és az Open Cégtár segítségével, összevetésével. Tehát végzek érdemi munkát így is, csak hát nehéz titkosított információk nélkül, melyeket a becsületes feltárás helyett inkább évekig csepegtetnek önök politikai célokra használva azokat. A Momentum volt egyébként az is, amely idén lebukott, hogy titokban a Világbank képviselőjével tárgyalt egy washingtoni parkban, konspirált környezetben. Ezt a legolvasottabb jobboldali hírportál, a kurusz.info tárta fel, melyet házelnök úr ugye letiltott a parlamentben, mint egy állam az államban, kiskirálykodva, bírósági hatósági döntés nélkül, míg a külföldről pénzelt balliberális ügynök médiumokkal nincs baja, csak a legolvasottabb jobboldali hírportállal. Végül, ami a nemzetbiztonsági kockázatokat illeti, nem csak Szabó Tímea esetében merült fel, hogy CIA ügynök, hanem már például Gyöngyösi Mártont is
CIA ügynöknek nevezte a Jobbik utolsó, azóta persze kilépett 56-osa, Murányi Levente tavaly. Sajnos egyedül a Mi Hazánk mozgalom szorgalmazza, hogy a megfelelő transzparencia megteremtése érdekében legyen nyilvános a parlamenti képviselők kettős állampolgársága. És miért rekeszti ki a Fidesz a Mi Hazánkat a Nemzetbiztonsági Bizottság zárt üléseiről? Miért nem tekinthetünk be az iratokba, miután önálló listán bejutottunk a parlamentbe? Köszönöm. Még mielőtt megadnám a szót Répási Ján Kerúnak, aki nyilvánvalóan a jogszabályi környezetet tekintettel megadja a kormány nevében azt a választ, ami ez a kormánynak egyébként semmi köze. Az, hogy végighallgathattuk az ön hozzászólását, képviselő úr, ez az ülésvezetés legelemi szabályának a durva megsértésével volt csak elképzelhető részemről. Tettem ezt annak érdekében, hogy nem mondhassa azt, hogy önbe folytottam a szót. Kezdjük azon, hogy ön gyakorlatilag az ülésvezetést, vagy a házvezetést bírálta, ami sajnos az alapszabály, vagy a házszabály szerint legalábbis vitatárgyat képezheti, hogy megengedette a képviselőknek, azt hiszem, hogy inkább nem. Tehát napirend előtti felszólást ürügyként használni arra, hogy egyébként a ház működéséről a kormányt kérdezzék, aminek ez semmi köze, ez visszaélés a házszabállyal, de szerintem képviselő úr nagyjából demonstrálta önmaga felszólásával azt, hogy mi a probléma önnel. Úgyhogy innentől kezdve azt hiszem, hogy a többit a Szépási Roberttől fogja hallani. Parancsoljon! Tisztelt ház, tisztelt képviselő úr, valóban a napirend előtti felszólásra kizárólag a kormány nevében lehet válaszolni, márpedig ahogyan a házelnök úr is tájékoztatta önt, ez nem tartozik a kormány hatáskörébe, vagy legalábbis az ön által felvetett kérdések közül mondjuk 10 esetből 9 nem tartozik a kormány hatáskörébe. Egyébként a tisztelt ház is bizonyára tudja, amiről a nyilvánosságot most szeretném tájékoztatni, hogy az országgyűlési törvény 58. szakasza rendelkezik az országgyűlési bizottság ülésének nyilvánosságáról, és ennek a harmadik bekezdése tartalmazza a zárt ülésre vonatkozó szabályokat. Ebből szeretnék egy mondatot szó szerint idézni. Az országgyűlési bizottság más, nem bizottsági tag képviselő jelenlétéhez is hozzájárulhat, és számára hozzászólási jogot adhat. Tehát kizárólag az országgyűlési bizottság, ebben az esetben a Nemzetbiztonsági Bizottság döntheti el a napirend ismeretében, hogy a bizottság tagján kívül mely országgyűlési képviselő vehet részt még az ülésen. Ez tehát a jogalapja annak, amiről ön beszélt. De azért felhívom a figyelmét arra, hogy az alaptörvény 6. cikk első bekezdése szerint törvényt a köztársasági elnök, a kormány, az országgyűlési bizottság vagy országgyűlési képviselő is kezdeményezhet. Tehát amennyiben ön az országgyűlési törvény megváltoztatását kívánja, akkor törvényt kezdeményezhet. És ebben az esetben a határozati házszabály 58. szakasz első bekezdése szerint a törvény javaslatának tárgysorozatba vételéről a házelnök által kijelölt állandó bizottság fog dönteni. Ez azt jelenti, hogy mindezekben az ügyekben a parlamenti ellenőrzési jogot nem egy személyben egy képviselő, hanem a bizottság gyakorolja. Tehát a Nemzetbiztonsági Bizottság a parlamenti ellenőrzés jogát gyakorolja, tehát a hatalom megosztás szempontjából és a demokratikus működés szempontjából nem egyedül ön, hanem az országgyűlési bizottság fogja eldönteni azt, hogy a nemzetbiztonsági szolgálatok törvényesen működtek-e vagy sem. Ami pedig a büntető eljárást illeti, mert ön büntető eljárásokat kezdeményezett, annyit szeretnék tájékoztatásról elmondani, hogy a nyomozó hatóság büntetőeljárás esetén a minősített iratokba is betekinthet, tehát amennyiben ön olyan feljelentést tett, amely a nyomozó hatóság szerint megalapozott, akkor majd meg fogja vizsgálni azokat a minősített iratokat, amelyeket ön nem tekintetett meg. Tisztelt elnök úr, elnézést kérek, hogy ennyivel egészítettem ki azt a tárgyszerű tájékoztatást, amit az országgyűlés elnöke adott önnek. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.